nem csak ölelés és csók is az érzések tavaszi vámora, hanem a léleknek csendes boldogsága, olyan, mint a fák erejében a nedv, láthatatlan, és mégis ott van mindenütt, mindenben. Debrecen megyei jogú város polgármesteri hivatala és a magam nevében tisztelettel köszöntöm házasulókat, tanúikat, kedves szülőket, családtagokat, meghívott vendégeket. Kedves édespár! Életük egyik legszebb ünnepét hoztál az önök számára ezt egy júniusi nap, melyre boldog izgalommal készültek, és melyet már nagy reményekkel vártak. Most ezekben a pillanatokban újra átélhetik az egymásra találásuk örömét, az egyik legszebb közös felelősségvállalás gyönyörűségét. Megismerkedésük óta ezernyi figyelmességgel vették körbe egymást. Kialakult önök között egy erős kapcsolat, egy olyan szilárd vonzalom, amely szíveikben megerősítette az összetartozásuk érzését. Tapasztalhatták. Az emberi együttélés legfőbb törvénye, legszebb titka az, ha életünk céljává a másik örömét és boldogságát tesszük. Ez indította önöket is arra az elhatározásra, hogy erre a közös útra rálépjenek, közös jövőt, közös életet kialakítva. Kedves Szilvia és Richárd, önök megjelentek előttem Debrecen megyei jogú város polgármesteri hivatalának anyakönyvvezetője előtt, abból a célból, hogy egymással házasságot kössenek. A házasságkötést megelőző eljárás során benyújtott irataikból meggyőződtem arról, hogy házasságkötésüknek törvényi akadálya nincs. Azért, hogy ezen szép és egy életre szóló elhatározásuk valóra váljon, az szükséges, hogy előttem és a jelenlévő két tanú előtt külön-külön, de egybehangzóan kijelentsék. Igen, egymással házasságot szándékoznak kötni. Ehhez az ünnepi pillanathoz megkérem önöket és a tanúikat szíveskedjenek felállni. Kijelenti-e ön, Szilágyi Szilvia mennyasszony, hogy az itt jelenlévők Véres Richárd vőlegényével házasságot köt? Igen. Kijelenti-e ön, Véres Richárd vőlegény, hogy az itt jelenlévő Szilágyi Szilvia mennyasszonyával házasságot köt? Igen. Mint Debrecen megyei jogú város polgármesteri hivatalának anyakönyvvezetője, egybehangzó nyilatkozataik alapján megállapítom, hogy Véres Szilágyi Szilvia és Véres Richárd a polgári törvénykönyvről szóló törvény értelmében házastársak. Most arra kérem a feleséget, férjet, valamint tanúikat, hogy a házassági lapon aláírásukkal is erősítsék meg az előttet kijelentést. Először a feleséget kérem. Férjet kérem. Köszönöm. Feleség tanulját kérem. Köszönöm. És a férj tanulját kérem. Kedves házaspár! A világ szinte minden táján az egymással házasságot kötő párok jegygyűrűt, karikagyűrűt húznak egymás ujjára.
Az arany karikagyűrű, melynek nincs se kezdete, se vége, a változatlan érték, az összetartozás, az örökké valóság jelképe. A szerelem és a hűség szép szimbólumát önöktől, mint mennyasszonytól és vőlegénytől kértük el. Megkérem most önöket, fáradjanak ki az asztalhoz, és összetartozásuk örök jelképével, karikagyűrűjük felhozásával szentesítsék a szép eseményt. Kérjük a férjet először. Kívánom önöknek, hogy házasságuk legyen olyan igaz és végtelen, mint ezen karikagyűrűk, melyet most mint feleség és férj hoztak egymás ujjára. Az asztalon önök előtt 3 gyertya áll. 2 gyertya lángja azt az égő, határtalan boldogságot jelképezi, melyet most teljes szívükkel éreznek. Kérem, lépjenek közelebb is, vegyék kézbe a 2 égő gyertyát, hogy egyesítsék lángjukat a középső gyertya lángjával. Jelképezze ez a közösen égő láng ezutáni közös jövőjüket. E szép pillanatok után pedig köszöntsék egymást együttesi csókjukkal. Kedves házaspár! A nő és a férfi egymásra találását kísérő, magasztos érzés a szerelem. Önök már megajándékozták egymást és önmagukat ezzel a gyönyörű érzéssel. Hemingway így fogalmazza meg gondolatait. Talán semmi sincs szebb a világon, mint találni egy embert, akinek a lelkébe nyugodtan letelepjük szívünk titkait. Akiben megbízunk, akinek kedves arca előzi lelkünk bánatát, akinek egyszerű jelenléte elég, hogy vidámak és nagyon boldogok. Önök megtalálták egymásban azt az embert, azt a társat, akire érdemes volt várni, akinek az életét gyönyörűvé kívánják varázsolni. Kialakult egyszer csak önök között egy érzés, mely egyre erősebbé vált. Ez azt jelentette, hogy már nem érzi jól magát a másik nélkül. A mindennapok történéseit csak vele szeretné megélni. Neki elmondani, ha bánata van, és ő az, akivel szép minden ünnep. Ezt látják az önök körülélők, a családtagok, a barátok, hiszen ez árad az ösztönös érintésekből, az egymás szemébe nézésből, a közös mosolyokból, nevetésből. És ezek a jelek többet árulnak el, mint a szavak. Ez a szoros összetartozás az, ami alakítja a mindennapi életüket. Így alakult ki és formálódik folyamatosan kettőjük világa. Persze a hétköznapok nem mindig egyszerűek, tartogatnak nehézségeket, de az összetartozás érzése az, hogy ott állnak egymás mellett, segít átlendülni az apró gondokon is. Bízzanak mindig önmagukban, egymásban, és a szíveiket összekapcsoló szerelemben. Amikor reggelente elválnak egymástól, adjon mindig erőt az egymás iránt érzett szerelem, az egymásért vállalt felelősség, az egymás utáni vágyódás. Gondoljanak arra, már nem vagyok egyedül. Valaki szeret, valaki vár rám, és ő az én társam. Kortárs költőnőnk így fogalmazta meg ezt az érzést. Kell ez nekem, mint testnek a lélek, mint szívembe a lüktetések és köztük a csendek.
Kell a nevetés, kell az érzés, hogy élek. Kell lesz nekem, mint a lélegzet. Kell lesz nekem, mert nagyon szeretlek. Kedves házaspár! A szüleik iránt érzett szeretet olyan természetes, mint maga az élet. Ők azok, akik mindig támogatták önöket, akiknek része van abban is, hogy önök majd boldogok lehetnek. Kaptak tőlük szeretetet, megértést, bátorító, biztató szavakat, de ők azok, akik aggódnak önökért, és teszik ezt, amíg csak élnek. Legyen kedves továbbra is önöknek a szülői ház, a szülők otthona, ahová mindig jó leső érzés hazatérni. Életük ezen egyik legszebb napján, egymásra találásuk ünnepén a hála és szeretetérzése töltse el szívüket. Kedves szülők, ez a nap az önök számára is nagy boldogságot jelent most. A gondolatok most visszaszállnak azokra az időkre, mikor gyermekeik még az első lépéseket próbálgatták. Kicsinke gyermekként, majd fiatal felnőttként. Szeressék és támogassák őket továbbra is, és töltse el büszkeség a szívüket, ha rájuk néznek. A szülői fáradozásért, a feltétel nélküli szeretetért hálaképpen fogadják gyermekeik köszöntését. Kedves házaspár! Valamennyien, akik most itt tanulni voltunk szépszövetségi megkötésének, kívánjuk, hogy vezesse önöket a most érzett szerelmük további együttléteiben és közös vágyaik elérésében. Szívből kívánom önöknek, hogy ebben a szövetségben is legyenek nagyon boldogok egymás mellett, és ez a szövetség váltson valóra minden ifjúkori álmot, kívánságot. Éljenek életük végig szeretetben, egyetértésben, neveljenek majd szép gyermekeket, és boldogságukban majd csak családjuk, gyermekeik boldogsága lehessen nagyobb. Ezen gondolatok jegyében én kívánom önöknek, hogy a percek emléke és a most kimondott igen komolysága kísérje önöket egy hosszú, tartalmas és nagyon szép házas életen át. És engedjék meg, hogy a ceremónia zárásaként átadhassam önöknek házasságkötésükről szóló hivatalos okmányokat, a házasság jegyzőkönyvi kivonatot.
pesgővel kocintunk, és most is így fogunk tenni a tanukkal. Mondjuk pár egészséget. És engedjék meg, hogy elsőként gratulálhassak. Nagyon sok boldogságot, jó egészséget kívánok. És akkor egymásra. Kedves vendégek, a házasságkötési ceremónia ezen befejeződött. Én megkérném Önöket, hogy gratulációikat majd a teremből való távozást követően szíveskedjenek a párnak megtenni. Én még egyszer nagyon sok boldogságot kívánok, a nap további részére pedig jó szórakozást mindenkinek. Viszontlátásra!